Gondolj bele egy pillanatra abba a paradoxonba, amiben élünk. A legtöbb férfi ma több pénzt keres, mint a történelem során bármikor. Mégis folytogatóbb a szorongásuk, mint a legszegényebb időkben. Miért van az, hogy egy váratlan kiadás, egy rossz hónap, vagy csupán a jövő gondolata elég ahhoz, hogy éjszaka álmatlanul forogj az ágyadban? Azt hiszed, hogy a pénz hiánya okozza a félelmedet, de ez egy hatalmas, pusztító hazugság. A szorongásod valódi oka valami sokkal sötétebb, valami, amiről a társadalom hallgat. Ma lerántjuk a leplet erről a titokról. Megmutatom azt a rejtett igazságot, amit a férfiaknak csupán 1% értett meg. Azt a fajta megértést, ami azonnal a mai naptól kezdve eltörli a pénz miatti aggódásodat, függetlenül attól, hogy mennyi az aktuális bevételed. Ha valaha is érezted már úgy, hogy a pénztárcád vastagsága határozza meg a férfiként mért értékedet, írd meg most a kommentekben: én is voltam már ebben a csapdában. Oszd meg a tapasztalatodat, mert ma elindulunk a valódi, megrendíthetetlen belső erő felé. A modern férfi egy láthatatlan háborúban él. Egy olyan kultúrában nőttél fel, amely azt súlykolta beléd, hogy a siker, a tisztelet és a biztonság egyenesen arányos a fizetéseddel. Látod a közösségi médiában a luxust, a látszólagos tökéletességet, és önkéntelenül is elkezded magad egy elérhetetlen, hamis illúzióhoz mérni. Amikor a bankszámlád egyenlege alacsony, úgy érzed, kudarcot vallottál. Úgy érzed, hogy nem tudsz gondoskodni a szeretteidről, hogy elbuktál, mint vezető, mint férfi. Ez a nyomás folyamatosan rágja a lelkedet, és felemészti a mentális energiádat. De értsd meg, ez a nyomás mesterséges. Nem a természet törvénye, hanem egy társadalmi konstrukció, amelynek az a célja, hogy félelemben és engedelmességben tartson. A régi idők nagy gondolkodói, akik hatalmas birodalmakat irányítottak, vagy épp száműzetésben éltek, pontosan tudták, hogy a külső gazdagság múlandó és irányíthatatlan. A valódi probléma nem a gazdaság helyzete, nem az infláció és nem a te munkahelyed. A probléma az az érzelmi jelentőség, amit a papírdaraboknak és a digitális számoknak tulajdonítasz. Itt az ideje, hogy visszavegyük az irányítást. Itt az ideje a modern stoicizmusnak. A legtöbb férfi abban a hitben él, hogy a bankszámláján lévő szám határozza meg az értékét. Ez a szám azonban egy külső tényező, valami, ami felett soha nem lehet teljes kontrollod. A gazdaság összeomolhat, a piac megváltozhat, a munkahelyed megszűnhet. Ha az önbecsülésedet valami olyanra építed, amit bármikor elvehetnek tőled, akkor lényegében egy időzített bombán ülsz. A sztoikus nyugalom első lépése annak felismerése, hogy éles határvonalat kell húznod aközött, amit irányíthatsz, és aközött, amit nem. A bevételed pontos összege gyakran a második kategóriába esik. Amit viszont mindig minden körülmények között irányítani tudsz, az a hozzáállásod, a munkaerkölcsöd, és az a képességed, hogyan reagálsz a hiányra. Az elit gondolkodású férfi nem azért nyugodt, mert sok pénze van, hanem azért, mert tudja, ha holnap mindent elveszítene, a belső képességei, az ereje és a tartása érintetlen maradna. A pénz elvesztése nem jelenti a karakter elvesztését. Amikor ezt a mély igazságot elkezded a mindennapjaidban alkalmazni, a pénz miatti szorongás elveszíti a hatalmát feletted. Nem leszel többé a körülmények rabszolgája, hanem a saját elméd ura maradsz. Történjen bármi. Gondolj bele abba az illúzióba, hogy a tök pénz majd megoldja a problémáidat. Ezt nevezik hedonikus adaptációnak. Amikor megkapod azt az előléptetést, amire oly régóta vágytál, a boldogságod és a biztonságérzeted csupán néhány hétig, talán néhány hónapig tart. Utána az agyad hozzászokik az új szinthez, az igényeid megnőnek, és a szorongás pontosan ugyanúgy, vagy talán még erősebben tér vissza. Hirtelen egy nagyobb házra, egy jobb autóra van szükséged, hogy fenntartsd az új státuszodat. Az aggodalom sosem tűnik el, csak átalakul. Egy igazi férfi felismeri ezt a csapdát. Megérti, hogy a szorongás ellenszere nem a végtelen halmozás, hanem a vágyak tudatos korlátozása. Nem arról van szó, hogy ne törekedj a sikerre vagy a bőségre.
Arról van szó, hogy ne tedd az érzelmi stabilitásodat a növekvő bevételektől függővé. Ha meg tudod találni a békét egy egyszerűbb életben, ha képessé válsz értékelni azt, amit éppen most van, akkor áttörhetetlen pajzsot vonsz magad köré. A szorongás abból a félelemből táplálkozik, hogy nem lesz elég. De ha te döntöd el, hogy mi az elég, a félelem azonnal éhen hal. Vajon mit jelent valójában szegénynek lenni? A társadalom szerint az a szegény, akinek kevés pénze van. A sztoikus filozófia szerint azonban az a szegény, aki mindig többet akar. Ez egy radikális nézőpontváltás, amit csak kevesen képesek befogadni. Képzelj el egy embert, aki havonta rengeteg pénzt keres, de éjszaka nem tud aludni, mert fél, hogy elveszíti a státuszát, vagy mert a szomszédjának még nála is több van. Ez az ember a lelke mélyén a legnyomorúságosabb koldus. Ezzel szemben ott van az a férfi, aki szerény jövedelemből él, de az elméje tiszta, az érzelmei stabilak, és nincs szüksége külső megerősítésre ahhoz, hogy férfinak érezze magát. Ő az igazi uralkodó. Az azonnali megkönnyebbülés titka az, hogy abba hagyod a pénz istenítését. A pénz nem egy morális bíró, nem méri meg a jóságodat, az okosságodat vagy az értékedet. A pénz egy eszköz, sem több, sem kevesebb. Pontosan olyan, mint egy kalapács. Nem aggódsz azon, hogy van-e elég kalapácsod ahhoz, hogy embernek érezd magad? Használod, amikor kell, és leteszed, amikor nincs rá szükség. Ha ezt a közömbösséget ki tudod fejleszteni az anyagiak iránt, megállíthatatlanná válsz. A státuszszorongás a modern férfi egyik legcsendesebb és legkegyetlenebb gyilkosa. Azt hiszed, bizonyítanod kell a világnak. Meg kell mutatnod, hogy sikeres vagy, hogy kompetens vagy, és ezt a legkönnyebben márkás ruhákkal, drága órákkal vagy luxusutazásokkal próbálod kommunikálni. De kinek bizonyítasz valójában? Olyan embereknek, akiket a mélyben nem is érdekelsz, és akik maguk is ugyanezzel a szorongással küzdenek. Ez egy végtelenül nevetséges játék, amit az intellektuális elit már rég abba hagyott. Egy erős jellemű férfi nem engedi meg, hogy mások véleménye szabja meg az ő kiadásait. Képes csendben, magabiztosan élni, tudatában a saját értékének, anélkül, hogy azt anyagi javakkal kellene harsognia a nagyvilágba. Amikor felhagy azzal a kényszerrel, hogy lenyűgözzön másokat, hatalmas anyagi és mentális teher esik le a válláról. A pénzed hirtelen a tiéd marad, nem pedig a társadalmi elvárások adója. Ez a fajta függetlenség az igazi hatalom. Amikor nem érzed szükségét annak, hogy gazdagnak tűnj, megteszed az első igazi lépést afelé, hogy mentálisan és fizikailag is gazdaggá válj. Az egyik legfontosabb stoikus gyakorlat, ami azonnal elpusztítja a szorongást, a legrosszabb forgatókönyv tudatos elképzelése. Amikor a pénz miatt aggódsz, a félelmed egy formátlan, sötét felhő a fejedben. Felszólítalak, hogy nézz szembe vele. Mi a legrosszabb, ami történhet? Elveszíted a munkádat, elveszíted az autód, esetleg vissza kell költöznöd egy kisebb lakásba, vagy kevesebbet tudsz költeni ételre. Ha igazán végig gondolod ezeket a helyzeteket, rájössz, hogy túlélnéd őket. Nem lenne kényelmes, de nem halnál bele. Van eszed, van két kezed, képes vagy újraépíteni mindent a nulláról. A félelem mindig rosszabb, mint maga a valóság. Amikor az elmédben lejátszod a legrosszabb eshetőséget, és rájössz, hogy abban a helyzetben is képes lennél megőrizni a méltóságodat és a cselekvőképességedet, a szorongás elveszíti az alapját. Ahelyett, hogy menekülnél a gondolat elől, öleld magadhoz. Mondd azt magadnak, képes vagyok elviselni a nehézségeket. Képes vagyok kevesebből élni. Ez a felismerés egy olyan mély belső békét ad, amit semmilyen bankszámlakivonat nem tud biztosítani. Az adósság az a lánc, amellyel a modern társadalom rabszolgasorba taszítja a férfiakat. Amikor olyan pénzt költesz el, amit még meg sem kerestél, arra, hogy olyan dolgokat vegyél, amikre nincs is igazán szükséged, eladod a saját jövőbeli szabadságodat. Az adósság nem csupán egy pénzügyi teher, az egy folyamatos pszichológiai nyomás. Minden egyes reggel úgy ébredsz, hogy tartozol valakinek. Ez kiszívja a férfi erőt, és állandó készültségi állapotba kényszeríti az idegrendszeredet.
A stoikus férfi kerüli az adósságot, mint a pestist, de ha már benne van, nem esik pánikba. Racionális tervet készít, és érzelemmentesen elkezdi felszámolni azt. Nem ostorozza magát a múltbeli hibákért, mert tudja, hogy a múlt felett nincs hatalma. Csak a jelen pillanat számít. Minden egyes visszafizetett összeg, hiába kicsi, egy lépés a teljes autonómia felé. A függetlenség érzése, a tudat, hogy senkinek nem tartozol elszámolással az időddel és az energiáddal, sokkal eufórikusabb, mint bármilyen megvásárolható tárgy nyújtotta öröm. Ez az igazi cél. A média és a hírek folyamatosan a gazdasági apokalipszissel riogatnak. Infláció, recesszió, válság, ezek a szavak fegyverek, amelyeket arra terveztek, hogy megragadják a figyelmedet és félelmet generáljanak. Egy elitelmélyű férfi átlát ezen a manipuláción. Megérti, hogy a makrogazdasági folyamatok teljesen függetlenek az ő egyéni akaratától. Miért aggódnál valami miatt, amire semmilyen ráhatásod nincs? Az energiádat a mikrogazdaságodra, a saját életedre kell fókuszálnod. Arra, hogyan fejleszted a képességeidet, hogyan oldasz meg problémákat, és hogyan maradsz nyugodt a vihar közepén. Amíg mások a híreket pörgetve pánikolnak és panaszkodnak, a sztoikus férfi csendben dolgozik. Tudja, hogy a válságok mindig is voltak és lesznek. Ez a természetrendje. A kérdés nem az, hogy jön-e a vihar, hanem az, hogy te milyen hajót építettél. És a legfontosabb hajó nem a megtakarítási számlád, hanem a mentális állóképességed. Ha a belső világod rendezett, a külső világ káosza nem tud elpusztítani. Az érzelmi kötődés a pénzhez a leggyengébb pontod. Amikor pénzt veszítesz, legyen az egy rossz befektetés, egy váratlan számla, vagy egy meghiúsult üzlet, a természetes reakció a düh, a frusztráció vagy a depresszió. De állj meg egy percre. Ez az érzelmi vihar visszahozza a pénzt? Egyáltalán nem, csupán megzavarja az ítélőképességedet, és ahhoz vezet, hogy további rossz döntéseket hoz. A nyertesek nem azok, akik sosem veszítenek pénzt, hanem azok, akik a veszteséget is érzelemmentesen tudják kezelni. Tekints úgy a pénzre, mint egy játék zsetonjaira. Néha nyersz, néha veszítesz. A lényeg, hogy te magad ott ülsz az asztalnál, és te irányítod a játékodat. Ha egy váratlan kiadás ér, mondd azt magadnak, ez egy esemény, megoldom. Nincs hisztéria, nincs áldozatszerep, csak hideg, racionális cselekvés. Amikor megmutatod az elmédben a tudatalattidnak, hogy a pénz elvesztése nem okoz érzelmi megrázkódtatást, a pénzügyi szorongás egyszerűen elpárolog. Nem tud megkapaszkodni ott, ahol nincs félelem. Sokan összetévesztik a vágyat a szükséggel. Azt hiszed, szükséged van a legújabb technológiára, a márkás italra, a tökéletes nyaralásra ahhoz, hogy pihenni tudj. De az emberi szervezet és psziché valós szükségletei megdöbbentően egyszerűek. Tiszta víz, tápláló étel, menedék, melegség és emberi kapcsolatok. Minden, ami ezen felül van, csupán egy választott vágy. Ha ezt mélyen megérted, rájössz, hogy a szükségleteid finanszírozása valójában nevetségesen kevés pénzbe kerül. A szorongásod tehát nem a túlélésért folyó harc eredménye, hanem a luxus iránti sóvárgás mellékhatása. Tedd fel magadnak a kérdést, valóban szükségem van erre az életben maradáshoz, vagy csak a kényelmemet szolgálja? Amikor elkezded leválasztani a valódi szükségleteket a társadalom által rád kényszerített hamis vágyaktól, egy hihetetlenül felszabadító érzés kerít hatalmába. Rájössz, hogy már most is megvan minden, ami a békés élethez szükséges. A többi csak bónusz. És ha a bónuszok egy időre eltűnnek, az alapvető nyugalmad sértetlen marad. Egy erős férfi folyamatosan fejleszti azt a képességét, hogy kényelmetlenséget viseljen el. Ezt hívják önkéntes diszkomfortnak. Fürödj hideg vízben, koplalj egy napig, aludj a földön egy éjszakát, menj el sétálni szakadó esőben anélkül, hogy panaszkodnál. Mi köze ennek a pénzhez? Minden. Amikor szándékosan kiteszed magad a kényelmetlenségnek, bizonyítod magadnak, hogy nem halsz bele.
megerősíted a mentális izmaidat. És amikor legközelebb a bankszámlád miatt aggódsz, az elméd visszaemlékezik: hé, én bírom a hideget, bírom az éhséget, bírom a fizikai nehézséget, némi pénzhiány nem fog összetörni. A puha férfiak, akik mindig a kényelmet keresik, rettegnek a legkisebb anyagi visszaeséstől is, mert számukra a kényelem hiánya egyenlő a világ végével. Egy stoikus harcos viszont otthon érzi magát a viharban. Nem fél attól, hogy elveszíti a luxust, mert tudja, hogy a legmélyebb ponton is képes megmaradni erősnek, cselekvőképesnek és méltóságteljesnek. Hogyan mérjük a gazdagságot? A számok hazudnak. Egy férfi, aki havi milliókat keres, de havi milliókat is költ, és folyamatosan a határidők szorításában él, sokkal szegényebb, mint az a férfi, aki keveset keres, de a fele megmarad, és bőségesen van szabadideje. Az idő az egyetlen valódi, vissza nem téríthető valutád. Amikor azon szorongsz, hogy több pénzt kellene keresned, gyakran elfelejted, hogy ezt a plusz pénzt a saját időddel, egészségeddel és életenergiáddal fizeted meg. Egy elit elme tudja, hogyan húzza meg a határt, megérti a pont elég fogalmát. A pont elég nem egyenlő a középszerűséggel vagy a lustasággal. A pont elég egy rendkívül magas intelligenciára valló döntés, ahol te magad mondod ki, hogy elérted azt a szintet, ami biztosítja a békédet, és innentől kezdve nem hajlandó feláldozni az életedet további nullákért a képernyőn. Ez az a pont, ahol te uralod a pénzt, és nem a pénz ural téged. A szorongás ott ér véget, ahol a kapzsiság megszűnik. Soha ne felejtsd el, hogy a képességeid jelentik a valódi tőkédet. A pénz elértéktelenedhet, ellophatják vagy elveheti az állam. De azt a tudást, hogy hogyan tudsz problémákat megoldani, hogyan tudsz eladni, hogyan tudsz kommunikálni vagy alkotni, soha senki nem veheti el tőled. A férfiak azért szoronganak, mert a biztonságukat papírpénzbe fektetik, ahelyett, hogy a saját maguk kompetenciájába fektetnék. Ha fókuszodat átirányítod arról, hogy mennyi pénzed van, arra, hogy mennyire vagy hasznos és értékes ember a piacon, a félelmed eloszlik. Egy magabiztos képzett férfi tudja, hogy bárhová dobja le a sors, előbb-utóbb újra képes lesz értéket teremteni, és cserébe megkapja az élethez szükséges anyagiakat. Fejleszd a karakteredet, élesítsd az elmédet, tanulj új dolgokat. Amikor te magad válsz a legértékesebb eszközzé a saját életedben, a pénzügyi ingadozások csupán felszíni hullámzásokká válnak az óceánon, miközben te vagy a mélység csendje. A társadalmi összehasonlítás, a boldogság tolvaja és a szorongás legfőbb generátora. Görgeted a telefonodat, és látod a 20 éveseket, akik látszólag milliókat keresnek mindenféle erőfeszítés nélkül. Látod az algoritmus által eléd rakott hamis sikertörténeteket. Ez egy toxikus környezet, ami arra lett kitalálva, hogy te kevesebbnek érezd magad. Egy igazi férfi felismeri ezt a mentális mérget, és radikálisan elvágja magát tőle. Nem érdekli, mit csinál a másik. Az egyetlen ember, akihez mérnie kell magát, az az, aki ő maga volt tegnap. Amikor abba hagyod az irreális, filterezett életek figyelését, hirtelen észreveszed, hogy a saját életed valójában teljesen rendben van. A pénzügyi szorongás sokszor nem a te valós anyagi helyzetedből fakad, hanem abból a hamis elvárásból, hogy hol kellene tartanod másokhoz képest. Töröld ki a fejedből a mások által diktált határidőket. Járd a saját utadat a saját tempódban. Az elit nyugalom ott kezdődik, ahol a másoknak való megfelelési kényszer befejeződik. Értsd meg a pánik biológiáját. Amikor a pénz miatt aggódsz, a tested stresszhormonokat, kortizolt és adrenalint termel. Beáll az üss vagy fuss állapot. De itt az óriási probléma. Egy matematikai, pénzügyi problémát nem lehet megoldani fizikai agresszióval vagy meneküléssel. A pánik szó szerint lezárja az agyad logikus gondolkodásért felelős részét, a prefrontális kérget. Pontosan akkor leszel a legbutább, amikor a legélesebb eszedre lenne szükség. A sztoikusok ezt évszázadokkal a modern pszichológia előtt tudták. Az érzelmi kontroll nem egy menő kifejezés, hanem a túlélés feltétele.
Amikor érzed, hogy jön a pénzügyi félelem, az első feladatod nem az, hogy azonnal pénzt szerezz, hanem az, hogy lecsillapítsd az elmédet. Lassú légzés, eltávolodás a problémától, racionális analízis. Kényszerítsd az agyadat, hogy visszatérjen a logikai módba. Egy higgadt, nyugodt férfi 1 óra alatt több és jobb megoldást talál egy pénzügyi krízisre, mint egy pánikoló, szorongó ember egy egész év alatt. Van egy stoikus fogalom, amor fati, a sors szeretete. Ez nem azt jelenti, hogy passzívan elfogadod a kudarcot, hanem azt, hogy mindent, ami veled történik, még a legrosszabb pénzügyi nehézséget is, üzemanyagként használsz fel. Elvesztettél egy nagy összeget? Kiváló. Ez megtanít a hibáidra, éberebbé és bölcsebbé tesz. Nincs elég pénzed a hónap végén? Remek. Ez rákényszerít, hogy kreatívabb légy, hogy spórolni tanulj, és hogy ne a fogyasztásban keresd az örömöt. Amikor megtanulsz minden akadályra úgy tekinteni, mint egy edzésprogramra, amelyet az élet állított össze a te személyes fejlődésed érdekében, a szorongás értelmét veszti. Nem félhetsz valamitől, amiről úgy gondolod, hogy végső soron a hasznodra válik. Ez az a gondolkodásmód, ami elválasztja a fiúkat a férfiaktól. A fiú panaszkodik, ha az élet nehéz, a férfi mosolyog, mert tudja, hogy a nyomás alatt formálódik a gyémánt, és a nehézségek teszik őt áttörhetetlenné. Vizsgáljuk meg a cselekvés és az eredmény közötti kapcsolatot. Te felelsz a befektetett munkáért, az energiáért, a tanulásért és a kitartásért. Ezek mind a te kontrollod alatt állnak. De hogy egy adott üzlet sikeres lesz-e, hogy az ügyfél fizet-e, hogy a piac kedvezően alakul-e, ezek a dolgok nem a te kezedben vannak. A modern férfi legnagyobb tévedése, hogy érzelmileg az eredményhez kötődik, nem pedig a folyamathoz. Ha mindent beletettél, ha becsületesen keményen dolgoztál, de mégsem jött össze a pénz, ne büntesd magad. Csináltad a dolgot férfiként? Igen. Akkor miért éreznél bűntudatot egy olyan kimenetel miatt, ami kívül esik a hatáskörödön? Csatold le az önértékelésedet az anyagi sikerről. Fókuszálj arra, hogy a mindennapi tetteid helyesek, racionálisak és fegyelmezettek legyenek. Ha a folyamatot uralod, a pénz előbb-utóbb megérkezik melléktermékként. De ha görcsősen az eredményt akarod kikényszeríteni, csak a stresszt és a kudarcot vonzod magadhoz. Gondolj a halálra. Ez a memento mori elve. Bármilyen morbidnak is hangzik, ez a legerősebb fegyver a pénzügyi szorongás ellen. Egy napon mindent itt fogsz hagyni. A luxusautót, a bankszámlát, az adósságokat és a befektetéseket. Az utolsó órádban, amikor visszatekintesz az életedre, vajon az fog érdekelni, hogy volt-e még 1 millió forint a számládon azon a bizonyos keddi napon? Nem. Az fog számítani, hogy milyen ember voltál. Hogy képes voltál-e egyenes gerinccel állni a viharban. Hogy jó apa, hűséges barát, erős társ voltál-e. Hogy megélted-e az életedet, vagy csak végigrettegted. Amikor a végtelen idő perspektívájából nézel a jelenlegi anyagi problémádra, az hirtelen jelentéktelenné, szinte nevetségessé zsugorodik. Ne pazarold a rövid, értékes életedet arra, hogy olyan dolgok miatt szorongsz, amik a síron túl semmit nem jelentenek. Használd a pénzt az élet javítására, de soha ne hagyd, hogy az élet a pénz szolgálatává silányuljon. A függetlenség megszerzése egy belső döntés. A társadalom arra kondicionált, hogy a biztonságot mindig kívülről várd, a főnököttől, az államtól, a gazdaságtól. Amíg másokra támaszkodsz az érzelmi és anyagi stabilitásodban, addig sebezhető vagy. A stoikus férfi vállalja a teljes, 100%-os felelősséget. Ha nincs pénz, az nem mások hibája, és nem is ok a kétségbeesésre. Ez csupán egy tény, egy probléma, amit meg kell oldani. Amikor átvállalod a felelősséget, megszűnik az áldozati mentalitás. Az áldozatok szoronganak, mert úgy érzik, hogy ki vannak szolgáltatva a sorsnak. Az alkotók cselekszenek, mert tudják, hogy ők maguk írják a szabályokat. Építsd fel azt a mentális rendszert magadban, ahol te vagy az egyetlen ember, akitől a túlélésed és a békét függ. Ez az önállóság olyan sugárzó magabiztosságot ad egy férfinak,
amit semmilyen külső fenyegetés nem képes megingatni. Hogyan alkalmazd mindezt a gyakorlatban még ma? Először is nézz rá a pénzügyi helyzetedre hideg, érzelemmentes objektivitással. Írd le a számokat, de vágd le róluk az érzelmi címkéket. A mínusz nem jelent szégyent, a plusz nem tesz téged félistenné. Másodszor, határozd meg, mi az a minimális szint, ami a létfenntartásodhoz szükséges, és tanuld meg értékelni azt. Harmadszor, amikor jön a szorongás hulláma, lépj hátra. Ismerd fel, hogy az elméd egy illúziót vetít eléd egy olyan jövőről, ami még meg sem történt. Rögzítsd magad a jelenben. Mit tudsz tenni ma, ebben az órában, ami előre visz? Csak arra koncentrálj. Minden más, ami a jövő ködébe vész, kívül esik az irányításodon. Zárd ki a zajt, fejleszd a kompetenciádat, csökkentsd a vágyaidat, és kezeld a pénzt azzal a közönyös profizmussal, amivel egy mérnök kezeli a szerszámait. Ez az út vezet el a sérthetetlenséghez. Végül meg kell értened, hogy az igazi gazdagság nem más, mint a belső béke állapota. Azt az embert, aki nem akar semmit, amit nem birtokol, nem lehet megfélemlíteni. Egy olyan világban, ahol mindenki pánikol, ahol az emberek a bankszámlájukhoz kötik a boldogságukat, az a férfi, aki nyugodt marad a pénztelenségben is, félelmetes erőt sugároz. Ő a kivétel, a ritka 1%, aki átlátott a Matrixon. Nem a szegénységet dicsőítjük, hanem a mentális szabadságot. Törekedj a sikerre, építs birodalmat, teremts bőséget magadnak és a családodnak. De tedd mindezt mosolyogva, görcsös akarás nélkül, annak biztos tudatában, hogy ha holnap reggelre minden a porig égne, te akkor is felállnál, és pontosan ugyanolyan erős, értékes és teljes férfi lennél, mint ma. Ez a végső győzelem a szorongás felett. Ez a te valódi hatalmad. A pénzügyi szorongás soha nem a pénztárcádban kezdődik, és nem is ott ér véget. Az elmédben születik, és csak is te pusztíthatod el. Most már érted azt a mély, sztoikus igazságot, amely megkülönbözteti az uralkodó elméket a tömegtől. A pénz csupán papír és fém, egy eszköz, ami semmit nem mond el a te értékről férfiként. Az igazi erő az érzelmi függetlenség, a belső béke, és az a megingathatatlan tudat, hogy bármit is hoz a gazdaság vagy a sors, te képes vagy megállni a lábadon. Csatold le az önértékelésedet a külső eredményekről, és fókuszálj azokra a belső erényekre, amiket senki sem vehet el tőled. Köszönöm, hogy velem tartottál ebben a mély utazásban. Ha úgy érzed, hogy ez a videó adott egy új fegyvert a mentális arzenálodba, oszd meg egy olyan férfival, akinek szüksége van rá. Iratkozz fel a csatornára, hogy soha ne maradj le az elit tudásról. És mielőtt kilépsz, válaszold meg ezt a kérdést a kommentekben. Mi az az egy konkrét dolog, amitől ma megvonod az érzelmi hatalmat az életedben? Légy erős, légy fegyelmezett, és urald a saját elmédet.